Na, menjünk. Most nem vetted le? Na, mehetsz. Mehet, mindjárt lecsúszol. Azért menjél óvatosan. Nem bírok ennél óvatosabban. Én is itt megcsúszok egy kavicson, hallod, gurulok le. Nem arra kéne odafigyelni, lebígyázzák állni. Kamerázás fontosabb, mint az életem. Mondtam? Gyere és lassan gyere. Ide be ne essél, mert rárepül az út, nem ára. Nem repül el semmi. Szit ásik óvatosan. Nem kell engem félteni. Hallod, meredek izé van. Részegen nem is hoznám fel egy havar, oda beesni hal. Ezek is ilyen meredek lépcsők. Ja, hogy ezek voltak az orgonák. Annyi jó, elég volt belőlük. Itt is megnézzük, ott fent. Majd meg visszanézzük. Így. Az is szép. Várjatok, vannak ki most a víz. Innen kellett volna fényképezni, sorba vannak. Igen? Aha, nem vetted le? Majd lekamerázom. Óvatosan gyere, nagyon nagyokat kell lépni. De nekem nagyobb lábaim vannak, úgyhogy nekem nem számít. Megindultam. Júj! Ez a hülye kiállófa, majdnem akkor elzakoztam ott le, végig le. Végig, látod, ezt mondta, hogy... Hát, hogy pont kitakarja a fa. Hát, kivágották volna. Meg még ott is van, nézd, az a rész, nem is láttuk ott. Ahol fenn voltunk, nézd, ott végig. Tényleg. Tök szép, na? Érdekes Víz inkább. kiformálta, na? Ilyen bazalt sípokra, na? De ezek vastagabbak, mint amikok vannak. Láttad? Ja. Na, menjünk. Búcsút intünk nekik. Még van egy lefele autó. Ezt a részt még felveszem. Mentünk, hogy 90 fokos szobbaív. Nem? Több. 180. Hát ha majdnem orra buktam ezen a kiálló, ilyen kiállón. Nagyon veszélyes, hogy kinyúlik. Lépne az ember, érted? Egész út van az. Orra bukik. Nem tudom, öregek nem tudom, kocsival jöttek volna vissza. Ide a kavicsos részem? Nem, Ott menjél. mindenhol kavics van. Ez ikar ide izé, túracipőben. Én túracipőben vagyok. Hát nagyon nem. Sportcipőben nekem. Bugatti. Bugatti túrabakancs. Mondom, Bugatti túrabakancs.
Ja. Majdnem beestem oda. Már egyenes lesz. Na jó,